dear friend Geralt of Rivia seeking his lover of yore, the sorceress Yennefer. She'd eluded him for years, but now seemed just a few steps ahead. Ezt gyorsan most megcsinálom, hogy azt tudjuk le. Hát a közlemény egy kicsit elcsúszott, Viszont lehet, hogy ezt itt kéne csinálnom, hogy ez a hang ez ne legyen. Hát ez... Na. Hát, amúgy, hogyha nem szólsz, akkor nem figyelek rá. Még az se tűnt föl amúgy, hogy egyszerűen nem hallom a zenét. Ura. De mindegy. Nos. Nem menjünk gyorsan ide. Ne pofázz. Olyan este is beengednek? Nem beengednek este is. Ha minden igaz, erre kell menni. Erre tovább. Nem kéne leesni. Jó. Oké. Azt nem tudom, hogy hogyan csináltam. És itt van. Hoppala. Mondjuk itt a videóban egy izé volt. Egy páncél, de ez sem rossz. Hát amúgy az amúgy nagyon jó lenne, hogyha nem így csinálnád. Ezt így nem. Nos, acéljöjtkölt. Hát tök jó, hogy ezt itt kilútoltuk, de igazából feleslegesen. Mindegy. Extra pénz. És amúgy most én itt
vissza is... Aha, és én itt most vissza is tudok menni. Egyszerű. Jó, hát ez akkor... fölösleges volt. Lede Nordling. Igazán köszönöm, lekötelezel. Nos, akkor menjünk a javasasszonyhoz. Köszönöm. Szerezzünk még infót arról, hogy mi is van azzal a Griffel. Ha bejutok ide. Itt van. Bad time. Not at all. Hand me the beggar tickets. The red bloom. Well, well, one versed in herbs. Probably saying too much, but I know a bit. For instance, that beggar tick's poisonous. In large doses. Small ones soothe pain and bring forth pleasant dreams. Which is all I can hope to do for her. A moktól is Looking for jöttem. buckthorn. Know if it grows anywhere around here? Bottom of the river, where the channel's widest. But you do know that once out of the water... It'll stink worse than a week-old carcass. Counting on it. I'm hunting the griffin. Need the buckthorn for bait. I was thinking... A few years ago we had trouble, drowners under the bridge. The whole village had to pitch in for a witcher. Who now can afford the bounty on a griffin's head? Captain Peter Sars, something. Ah, good to know the Black One's looking out for our welfare. Hát nem tudom. Nilfgaard igazából. Nilfgaard values one thing. Order. Griffin's disturbing that. It's gotta go. Yes. First they'll tend to the monsters, then to the folk. Not from here, are you? A lot of bitterness in you. Too much for someone who's spent her life in a hut in the middle of nowhere. True. And you're in a hurry. Elsewise you'd not use bait, just wait for the griffin to attack again. Believe we could have an interesting conversation. Hát ja, nyilván persze, de azért a Griff az zargatja ugye a közösséget, és eredetileg ugye a Witchereknek az a dolga, hogy az embereket óvják, mindazonáltal, hogy amúgy az emberek meggyűlölik a Witchereket, mert agyhaló suta bunkók. De ettől függetlenül mégis ezt csinálják a Witcherek, meg ez a dolguk, ezért lettek létrehozva még annó. És nyilván azokat a szörnyeket, amik nem veszélyeztetik a szörnyeket, azokat nem fogják bántani. Mert az fölösleges. Let's go. Hát ja, azért itt figyelnek a lore-ra, mert van egy minimális. Csoda szép napot. Elő. Remélem egy elég. És elég, nagyszerű. Ezeket pont nem akartam. Még szép. Muszáj. Folytatni kell, még van vissza 300 óra ebből a játékból. Not your lucky day. Aha. Még lehet, hogy most a farkasokkal nem éppenséggel akarok harcolni.
haladni, mert elég sokan vannak. De ezt majd megoldják ezek itt. Hát igazából most meg fogjuk már találni, mivel lényegében az lesz a terv, hogy azért kellettek ezek a dolgok összegyűjtése, mert azt tervezzük, hogy a Griff találjon meg minket. Most egyszerűséggel csapdát állítunk. Mi ez ez a mod törlés? Megfélemlítés, mi ez? Mi volt ez? Ja, itt akart hirdetni. Hát, az menjen el. Az... ne itt akarjon hirdetni. Got good news and bad news. Good news first. Captain of a Nilfgaardian garrison knows where Yennefer went. And the bad's that we have to kill the Griffin for him. What else could he want from two witches? Go on. Tell me what you know. Griffin's Hát ez abandoned menjen its el. lair. Gotta make a lure, set a trap. Nem How's csíptom. that going? Nem csípom. Learned some things. It's a male, had its nest in the Vulpine Woods. The Nilfgaardians burned the woods down, killed its mate, smashed their eggs. Thought they'd fixed things. It's always the same. Instead of sending for a professional, they try to do it themselves, only end up making matters worse. Szedtem hóktörist. Got the buckthorn. Ought to work like a charm. Powerful scent. More like stench. City boy. Rotting meat, manure, piss. Standard smells of the countryside. Remember Az milyen jó Tredegor? lehetett. Hunting that Zoogle in the trash heap? You spent half the next day bathing, scrubbing yourself. How can I forget? You ever gonna stop bringing that up? Fine. If everything's ready, say the word and we'll get to work. Ja. Állítsunk csapdát, mert utána lesz egy csomó izünk. Hozzá vanunk, meg pénzünk. És azonnal legyártjuk a izét. A kardot. There's fields and a grove. Plenty of room and far enough so no one will get in our way. Good. Meet you there. Oké, most kéne alkémiázni. Ezek nagyon fontosak lesznek majd a későbbiekben, mert ezek szinte minden egyes boss fightnál majd kelleni fognak. Oké, villámfőzet. Köszönöm. Ugye most a villámfőzet az támadó erőmet növeli. Mi elég hasznos. Ezt kell, hogy mondjam. De nyilván most még majd kell cuccokat szerezni fecskefőzethez. Ez ugye majd regenerál minket. Ugye fehér méz az meg rögtön hatástalanít minden mást. Az olajokat majd a fegyverre kenjük, és a kardra. Na majd baszunk mindenkit szájba. Go, go. Teljes, hogy fut. Alejez. Az meg mindjárt lefutja a lovamat. A stream, amber wavy
sheaves of grain. Charming place. Perfect for an ambush. I know how to choose them. So, ready? Na, nehogy készen állunk. Let's start. Wind's good. Bait's scent will spread quickly. Now all we have to do is wait. Come on. We can cower in the shade of those birches. So tell me, once we find Yennefer, what'll you do? Got your eye on a contract? No. I'll go to Kaer Morhen. Little early to settle in for the winter. Snows are a way off, yes. And that's what worries me. Nilfgaard's across the Pontar in the east. Puts them maybe a week's march from Kaer Morhen. If they reach the valley before snows can cover the passes, well, we need to cover our tracks, hide our paths. Speaking of winter and wintering, think you'll come this year? Maybe. Might bring a guest. Miért cuki ez a bárány? Gombszemeivel. Hear that? It's close. Hát na. Let's go give it a warm welcome. Wait, take this. A crossbow. Won it in a card game while you ran around. Might come in handy. A szerencsejátékos. Szóljunk be neki. How about that? Always lectured us on the evils, but you're a gambler yourself. Stop talking. Got a griffin to kill. Gyerünk, kóstolj bele. Watch out! Ezt nem kóstolj bele. Jó, és most ez... El ne repülj. Viszünk egy főzetet. Nem. Azaz. Aha. Jó lenne, hogyha nem basznál nagyon. Aha. Egy kis főzet, de most ne repülj el, légy szíves. It's about to dive! Az jó volt. Damn! It's fast! Ezt figyeld. Aha, ne ezt figyeld. Meg ezt. Ami főzet van. Pattintsuk is be. Jó, oké, ez nem. Don't let it get away! Ezt pedig eltaláltam. Előjjél már. Aha. Nézd meg, már újra tölti magát. El ne repülj. Oda néz. Csicskálángosokat megkapod. Így, de én is. Erről nem volt szó. Már megint hova megy? Megvan. Az alul az honnan jött? Hát de...
Nem tudok már hova ugrani. Mondom, nézd meg, megbasz. Mondjuk nekem vannak ilyenjeim. Az. Égjél kutya. Ezt mondjuk előbb is bevethettem volna. Az jó. Az bravo. Ezzel megmutattam a tökéletes ügyességemet. Na ide figyelj! Most nagyon nem akarok szarozni. Szóval gyere ide, és dögölj meg. Hogy valahogy így gondoltam. De hát elugrottam. Szeretném jelezni feléd. Szeretném, hogyha meggyulladnál. Szerinted ez most komoly? Szerinted ez most komoly, hogy másodjára is úgy öl meg, hogy éppen hogy marad valami 2 HP? Hát ez nevetséges. Könyörgöm. Hát ezt nem hiszem el. A játék első úgymond tutorial bossa, érted? És nem. Most How long you gonna make me wait? én is ezt kérdezem. Ha most meghalok, akkor abba hagyom. De tényleg. Show Ez me jó. what you got. És most? Oké. Ez volt. Jó. Köszönöm! Édes Istenem, ennyit szenvedni egy ilyen szarral, de komolyan, hát... Not bad. Not bad. Though you could stand to improve some things. Hát a tanulás sose késő most Man igazából. spends his whole life learning. Not a witcher, unless he doesn't want to live long. But more on that later. Take the Griffin's head to the Black Ones. I'll ready our horses. Meet me at the Szerintem az fölösleges, mert én sem tudom, hogy mennyi boss van. Hol van a cucc? És most hol tudom kilutolni? Itt. Nagyszerű, megvan a feje. Mondjuk az is igaz. Szerintem a halálból sokkal több lesz, mint boss.
Az borítékolható most. 100%. Magic. A place of power. Itt már voltam, ugye? Itt már voltam. Küldetésekből... Hát... Szerintem egyet, hogyha megcsináltam eddig. Ez lesz a második. Ugye az első volt az a Venik küldi, ahol megszereztem a Vipera acélkard elkészítési módját. És... lényegében most lesz majd a következő feladat, amit befejezek, hogy legyőztem Griffet. En Medeta, Estrat Esen Novigrad. What the hell is this? Right. You take me for a blind man or a fool? This grain is rotten. No, I didn't know. So, a fool. Damn it, you never learn. Military Codex, Article 2, Section 3. For the delivery of defective goods, 15 lashes with a knout. Make it so. Oh no, no! By the gods, no! Íj, ezt most jó elverik. Csóró. What? Megöltem. Fulfilled my end of the bargain. Your turn. Where'd Yennefer go? To Vizima. She was a day's ride from here the whole time? Under my nose? Might have said so. Yes, I might have. But you would not have killed the griffin. Tit for tat. Halt! Közte. We are not done. It's yours, this gold. I would not want you to say you were inadequately compensated. Na, azt... add ide nagyon gyorsan. Az nekem most kelleni fog. Nem érdekel, hogy kitől kapom. Password. Yeah, so... So, out for a little walkie, eh? Counting the Emperor's swords to lull you to sleep? Well, in the army, we've a place for nosy ramblers. The scaffold. And thick-skulled quartermasters? They got a place. You're clearly skilled at banter. And haggling? You got a knack for that as well? Hadd lássam az Show me áruidat. what you're peddling. Hadd adjak el neked minden fölösleges szart. Például ezt, meg ezt, meg ezt, meg ezt. Meg ezeket. Ezt a kettőt most még megtartom. Ezek meg tárgykészítésesek. Jó. Azt mondja, hogy... Azt a mindenit, ez ilyen drága? Oké. Na várjál csak. Oké, hogy csak egy kell, de hát 5.39-en van. És még meg is kéne csináltatni. Hát akkor mindegy. Ezt a kettőt megvettem hozzá.
Ja, hát ezt most még akkor így szüneteltetem. Utcáim rendben vannak, ugye? Nem, ez a hosszú kart, az nincs. Mondjuk így meg tudod csinálni mindent. Jó. Akkor szevasz. Ez ennyi volt. Erre lecseréljük. Akkor menjünk tovább még. Ez mi volt itt a földön? Mi gomba? De még mindig üvölt. The Emperor shall guide us straight to Novigrad. Come on, Roach. Fordulj, fordulj, paci. Fordulj. Mondom, fordulj! Előre. Úgy. Köszi. Hát az utamba. Igazából itt még csinálhatnék mellékküldetéseket, de valamilyen szinten szeretnék haladni a sztorival is. Kicsit, hogy több minden feloldódjon. Na. Valaki rovázik. Yennefer's in Vizima. Got a few friends there, so... Something wrong? Look around. Trouble brewing. Hát kik ezek? Who are they? Patriots. Drinking their 7th round for Temeria. Fist starting to itch. Don't see any Nilfgaardians. They'll find another foe. I'll buy some provisions for the journey. Then we'll go. Ha ezek velünk kötnek, We az should stay out of it. hatalmas hiba this lesz. once. What happened to the lilies? Took him down. Took them down to hang a golden sun there now. I cannot show Temerian colours. They'll come and burn the tavern down. Maybe it's true what they say. You fond of the Imperials? You Nilfgaard's whore? I'll let that pass. I know grief eats at your heart. You know shit. They hang my sister, dragged her out the cloister like a dog. Said Nilfgaard's no place for superstition, that they don't fear the wrath of the gods. And you, do you fear it? If not for Annie, your child would have choked on its navel string. You owe your son to my sister attending to the birth, and you don't fear the gods' wrath. You don't fear it, you cunt! Leave me be! Az adott neki. És ahogy látom, mi is fogunk valakiknek. Recognize this medallion. You know what it means. Back off. You alright? They say witches steal young'uns. That's true. What the Emperor promised you, freaks? Your own land? Like he did the elves once? Get out, all of you. We ain't going nowhere. Persze, hogy az. Are you? Ő képezte ki a Geraltot. I can see that. Itt nem bujó, itt Let's end this. kaszabolás.
Ennyi. Puff. Szedd össze. Komolyan ezt a fejetlenséget itt. It's all right. It's over. Leave me be! Get away! See his face! God save us! Be gone, and don't ever come back. Mondjuk lehet, hogy egy ilyen látán én is azért nem összehukádnám magamat ezt a sarokba. Come on, let's go. That brawl, we didn't start it. Hát és hoppalá. Excuses, excuses. You've not changed a bit. Yen? Na és itt van Yennefer. I received a report Mindjárt about a gondoltam. witcher who'd appeared in White Orchard. I knew it was you, looking for me. I might have waited until you found me, but well, you know me. Patience has never been my strong suit. It's good to see you, Geralt. I'd even embrace you. Were you not covered in blood? Sorry, Nem is vagyok. wasn't expecting to see you. To be honest, this isn't at Kultista. all how I imagined we'd meet. How did you imagine it? You didn't imagine you'd have a Nilfgaardian escort. Don't get me wrong, Yennefer. I'm glad to see you. But I do think you owe us an explanation. And I shall provide it. In Vizima. Ready your horses. Miért Vizima? We can talk here. Some charming orchards nearby. In bloom even, so you almost can't smell the corpses. A tempting proposition. Sadly, I must say no. You see, someone awaits you in Vizima. Egyből a izéba mánásba viszi be, öcsém. Rögtön, amit meglátja. Emperor Emir var Emrys. Or, to those on more intimate terms with him, the white flame dancing on the graves of his foes. Doubt I number among that group. Far as I remember, last time we saw each other, he wanted to kill me. Well, now he wishes to make you an offer. The kind one can't refuse. Hát na, na. I didn't, though I could have. Kíváncsi lennék, mit ajánlott neked? Must have been a damn good offer then. Ki vele? Not many things you'd give up your freedom for, and even fewer people. The sooner we set off, the sooner you'll find out. What about you? I'm going in the opposite direction. I somehow doubt the Emperor's invitation mentioned me. Besides, I've got things to do at Kaer Morhen, remember? Yeah, I remember. Thanks for your help, Vesemir. See you soon. How's your horse? Swift? Can't complain. Why do you ask? I'd like to be back behind some thick city walls as soon as possible. Van tapasztalat pontok, megjönnek csak. Képességpontot el is lehet osztani majd. Mondjuk el tudnám képzelni, hogy te akkor ezt a játékot milyen modokkal használnád igazából. Látom lelki szemeim előtt. You know, I had a dream about you recently. Knowing you, it was probably Ezt, filthy. meddig csak akarod. Just the beginning. But then, Hát then. nem. Hoppá, jön a vadfalka. Ez baj. Ez nagyon nagy baj. A
modolnám is maximum csak kinézeti modot, szóval hogy kicsit feljavítsa a felbontásokat, meg ezeket. De őszintén szólva, nekem még így is nagyon tetszik a játék, annak ellenében, hogy 2015-ös, hát könyörgöm, hát manapság már hol gyártanak ilyen játékokat, amik még 11 év után is relevánsak, mármint mindenféleképpen. Érted? Ők a vadfalka. Ők csak teli holdkor szoktak megjelenni. És igazából amerre mennek, pusztítanak, ölnek mindent. De amúgy van kifejezett céljuk is. Amit mindjárt kiderül, hogy mi lesz. Sejtettem, hogy egyből arra mennél rá. It must suffice. Thinkamere cares if I'm clean. The gentleman will refer to His Imperial Majesty by his full title or not at all. The gentleman will be seated on the bergère. The what now? In that chair. Na, nekem értetően pofázzál. Catwin, please shave the gentleman's sideburns to half an inch. Vagy legszívesen nem balfálkoznék meg. What's wrong with my beard? Always thought it added to my dignity. It does. Yet it also detracts from your elegance. In Nilfgaard, we consider beards hard on the eyes. Especially beards infested with lice. Been on the road a while. Fine, do your thing. Tilt your head back. Sit still. And prepare to answer some questions. General, I am not certain this is the Hogy appropriate itt Nilfgaardban mindenkinek ilyen irritáló akcentusa van? Morvran Vuris, commander of the Alba division. Before they take you in to see the Emperor, there's some information I need you to verify. It's a formality, but one that must be seen to. Sure. Aha. Paperwork's gotta be in order. Bekerülünk a rendszerbe. Geralt of Rivia. Csávó amúgy miért néz úgy, mint hogyha nem látott volna még embert így? Vagy most kezdeni el a borotválkozási karrierjét? All insignificant details. Let us proceed to more recent events. The siege of La Valette Castle. Hű ember, hallod, valaki így állna neki engem borotválni, azonnal felállnék és szaladnék. Meg mondjuk most kéne tudni amúgy, emlékezni kéne a Witcher 2-nek az eseményeire, amit, hát nem tudom, szerintem 15 éve játszottam utoljára. De igazából most végigmegyek szerintem csak a folyamatos egyes válaszokkal. Általában azok szoktak lenni a relevánsak. This made no impression on you? I suppose it wouldn't. What's some baron to an assassin of kings? Moving on. You then found shelter in charming Flotsam, and from there made your way to Vergen. Meg gondolom ez majd folyamatosan befolyásolja a történéseket, azt szerint, hogy még kik élnek, kik nem. Roachra emlékszem. I got out of Flotsam with Vernon Roach, commander of the Blue Stripes, and A murderer of non-humans. We know this gentleman well, Witcher. You forge interesting alliances. something tells me my most interesting is yet to come. Go on, next question, before my beard grows back in.
We shall shave you again if it does. Very well. The infamous summit at Loch Muin. You were there. And once again meddled in the affairs of the mighty. Krisz, mindenképp ezért meg kellett mentenem. The mighty had imprisoned Triss Muszáj benne lenni a sztoriba. I know I care about her, and I tend to rescue those I care about. And so you did, handing Radovid control of the Conclave and Council of Mages in the process. Nilfgaard recently started a war, unprovoked. So do us both a favor and Triszt még nem láttad. Majd látni fogod. Ha esetleg még mindig a feketére gondolnál, akit az előbb láttál. From what I know, shortly afterwards you watched a defective megascope blow your friend Sheila de Tanserville to bits. Ja. Értem már. I watched her get in the Komolyan mondom. megascope, but ultimately freed her. Túl sok időt töltesz az interneten. Gullet had said. Write that down. I want to be sure the paperwork's in order now. Well, national interest calls on one to forge difficult alliances at times. Alliances with witches included. Hát ja, megyek tovább, az halott. Well, that alliance has been dissolved, irrevocably. I killed Letho in Loch Muin. So we heard. It's a good thing you did. Saved our agent some messy and difficult work. I believe that is all. Your signature, please, affirming you stated the whole truth and nothing but the truth. Ahhoz képest elég jól megborotvált, hogy az elején még voltak kétségeim a felől, hogy egyáltalán fogott-e már ilyet a kezébe. I would ask the general to leave the room. We shall be choosing the gentleman's attire. An important matter, but one that does not require the general's assistance. Shame. I might have given you some advice. So long, Geralt. Good luck with your audits. Bevasz. Na. Adjál valami gúnyát. Feels more like I'm being readied for a wedding. Were that so, I would have prepared the gentleman a frock, a tailcoat, or possibly a dinner jacket. In point of fact, the gentleman will choose from these garments. Csak mi nem gentlemanek vagyunk, hanem vicserek. Black, black, or black? We do not like garish colors in Nilfgaard. The gentleman will tell me once he has chosen an outfit. Hát igazából rámegyek az elsőre. Mert szerintem ez lesz az első és utolsó alkalom, hogy én ezt felhúzom. Szóval tök mindegy. Black suits the gentleman. Does the outfit satisfy the gentleman? Abszolút. A studded doublet and a sword on my back. That's what would satisfy me. But tough, when in Nilfgaard. Yes. It's a saying. So what now? Powder my nose? No need. The gentleman's complexion is light enough. Felhúztam egy jó kis mulatósomat. Before the ruler of the North and South. I must confirm that he knows how to bow. Tudom, hogy kell. I'm not some boor. I know how to bow. Please, demonstrate. That, sir, is how you might bow to a whore on a street corner. Not to the Emperor of Nilfgaard. Na már még meg ki ő. Please watch. Hagyjuk már. Leg extended, hand flat, head down, chin to chest. The gentleman will rehearse. Hát így állt. Oda nézd, milyen szép. Azt a mindenit. Fluidity and grace. But we've learned to expect less of Nordlings.
A legkecsesebb meghajlás. Come with me. Na. The gentleman will Én nem address mutatom the az utat, Emperor vigyázzál. only when asked to, and using the appropriate titles. Your arch magnificency. I see the gentleman is in the mood for jests. I fear the Emperor might not share his disposition. Your Majesty will suffice. Spoken loudly, clearly, and with respect. Hogy lesz? Imgrimi eb art ketzer. Daifen aden in karn eb marvut. Emir var emreis. Bow. Hát, közben nem hajolok meg senki előtt. Your Imperial Majesty. Arer ep the order. Avelian namen, vatkan favor. Meg akart volna ölni, már rég megölt volna, most ezen a meghajlásommal nem fogsz veszni semmi. So many months at Foltest Court, yet you still haven't mastered the basics of etiquette. Know what they say? Can't teach an old wolf new tricks. Take it you didn't summon me to reminisce about the good old days, so... Silence. My daughter Cyrilla, Yeah. she's returned. Hogy lecsitított az öreg, figyeld el. Mindjárt verek neki egy állást. Pursues her. You will find her and bring her to me. Miért is én? How many men in your army? 20,000? 30? So why me? You know why. Because she trusts you. She trusts me, yes. So tell me why you're looking for her. Doubt it's about making up for all those lost years. For reasons of state, as always. Enough of this banter. You will agree regardless. If for no other reason than because I shall pay you. More than you customarily. Na, ez már tetszik, ez már tetszik. Considerably more. Mondjuk... Ciri Save azért. generosity for those whose homes your armies have raised. I'll do it for Ciri, not for your gold. Your motives do not interest me. Only results. Yennefer will tell you the rest. This audience is finished. Azt nem értem, hogy itt, hogyha jól figyeltem, a lányaként Take him to the sorceress. beszél róla, de amiket így olvasgattam, meg hallgattam, elméletileg ő azért akarja nagyon megszerezni Cirit, mivel ő egy leigázott, úgymond királyságnak a meglévő rokona, és ahhoz, hogy a felett a királyság felett megszerezze a tényleges uralkodási jogot, hozzá kell mennie Cirihez. Legalábbis én ezt olvastam. Most ugye tényleg így van? Valaki akkor üzéljen. Javítson ki, hogyha tévedek. Még mindig kurva jól néz ki ez a játék. Egy kicsit körbenéznünk 2015-ben, nem ilyenek voltak. Ez a játékok nagy része. Once the gentleman is done, he should see me to retrieve his possessions. Yes? Then transcribe. The true authority in Novigrad is not the city council. Hello, hello. That tunic, you look positively smashing. Dying to take it off. I'd consider that a proposition under different circumstances. One I might even take you up on. We've matters to attend to. Now do you understand why I'm at Emir's court?
and seems we're in the same boat now. Ciri, she's really back? No chance he's mistaken? Look, that's more or less what she looks like now. Or so our agents claim. Our little witch has grown into a young lady. Szóval ennyire So együtt they're vagyunk? our agents now? My, you've clearly settled in quick. Geralt, don't twist my words. I know who Emir is. He Mi történt a started this képpel war and amúgy? its Miért lett bloodshed. ilyen He had my túl friends exponált? killed. Legalábbis itt, amit én Any other nézek. choice. So please, let's not belabor the pros and cons and instead focus on finding Ciri. All right? Right. Emir said the Wild Hunt's Nézd after meg, her. tönkretesz I'd find it hard mindent. to believe Nem igaz? before what happened yesterday. How did they track us down? Because of me. You see, I've spent months searching for Ciri, using locating spells, haruspicy, geomancy, anything, really. I knew the Wild Hunt might sense it, perhaps even find me, but I thought I'd tricked them. Well, guess you were wrong. Na, az mondjuk Sensed them on tök my jó. trail, hunting me for some time. If not for you and Emir's soldiers, they'd have gotten what they were after. I can't risk another encounter like that. It's time to put away the magic, turn to more traditional methods. To the best tracker I know. You must find her, Geralt, before the Wild Hunt does. És most megtudjuk, hogy mit akarnak a vadak? What could it want from Ciri? I've no clue, Geralt. Might have written them to ask, but I don't have their address. Yes. I know as much as you do. It must be about her blood. Her gift. As for what the Hunt wishes to do with that gift, I'd prefer not to think about it, really. Akkor hol látták Cirit? Where's Ciri been seen exactly? In two places. Velen and Novigrad. Na, Novigrad. The trail of Novigrádot Velen amúgy is nagyon most szeretnéd. promising. You should make that Barney. your first stop. Ask for a merchant named Hendrik at the inn at the crossroads. One of the Emperor's agents. He should get in touch with you. That's it? No passwords? Secret handshakes? None. Sorry to spoil Ja, igen, your ugye fun. Ciri az Your boyhood fantasies about the crafts of the trade. kiskorában ugye egy All we have in Novigrad are unconformed reports, rumors. But there you nagy will have the help királyságnak, of ugye, our ahogy mutual mondtam, acquaintance. a családjában tartozott, de mivel ugye Nilfgaard legyarulta az egész királyságot, ezért neki el kellett szoknia. Sure she'll be delighted to see me. És végül ugye Geraltnál kötött ki, ami ugyanúgy megvan rá, hogy miért Geralthoz. Mert ugye nyilván meg is mondták neki, hogy Geraltot keresse. És lényegében, ahogy elkezdték, ugye Geralt elkezdte Witchernek tanítani. De ahhoz, hogy valaki jogerősen is Witcher legyen, azért akkor a füvek próbáján át kell, hogy essem. De hát ez a füvek próbálja nem éppen egy vicces dolog, mert beadnak neked egy úgymond mutagént, ami egy héten keresztül folyamatosan próbára teszi a szervezetedet azért, hogy átváltozzál, és igazából, hogy megkapd ezt a szemet is, meg hogy az anyagcseréd hogy megváltozzon, sokkal teherbíróbb legyél, a fűzetek ellen legyen ellenhatásod, és hát ugye ez folyamatosan megpróbáltatósakkal ér, és igazából amikor megcsinálnak Witchereket úgymond, ilyen 20, 30, 40, 5 és 10 éves kor közötti gyerekeket, azoknak adják be ezeket a mutagéneket, és abból kb. Maximum 4 évi túl. És még az a legdurvább része abban, hogy miután ezt az első füvek próbáját túlélték, utána folyamatosan folytatódik nekik az edzésük, és az edzés végén is van egy úgymond záró teszt próba, amikor megint beadnak nekik egy csomó ilyen főzetet,
Néhányoknak extra még ki nem próbált főzetet is, mint például Geráltnak, ezért ilyen ősz a haja. És ha azt túlélik, akkor válnak ténylegesen Witcherré, és akkor értek be oda, ahova kell. És ugye Geráltnak is beadtak egy ilyen próbafűzetet, ezért lett ilyen ősz a haja. És ő igazából folyamatosan élete végéig fog emlékezni arra, hogy mekkora hatalmas nagy fájdalmat kellett átélnie akkor, amikor megcsinálta a füvegpróbáját. De nyilván ezt Cirinek nem engedte, hogy ezt a füvegpróbáját megcsinálja, mert nem kockáztatta azt, hogy meghalljon, mivel túl fontos volt a számára. És igazából a Cirinek a kiképzése során derült ki, hogy ő benne ősi tündevér lakozik, vagyis hát a leszármazás a tündéktől van, és épp ezért ő tud varázsolni is, mindaz mellett, hogy kiképezték Witcherré. Hát ez jó kérdés, hogy belepusztult volna-e vagy sem. Hát nem tudták most már meg. Na, menjünk tovább. Ez csak ilyen kis gyors eldalált érdekesség. Hát amúgy nagyon durva lett volna, nagyon erős lett volna, hogyha ténylegesen Witcherré válik. Not gonna happen. I'll go on horseback as soon as I can get changed. Have it your way? Oh, and you really look quite dashing in black velvet. Think so? Maybe I can have some of my armor lined with it. Good luck, Yen. Same to you. And if you wish to learn what's happened in the world while you and Vesemir roamed the wilderness, talk to Ambassador Varatra. That's him over there. And Geralt, I know it's wartime, but try not to be a hero, all right? Just check those leads and come back to me in one piece. Új. Közke. Hoppá, láda. Ezt most jól látom. Hallod, hát itt most mentünk. Itt most mentünk egyet. Ezt én ki tudom fosztani. Az most tényleg. Várjatok, ezt el kell olvasni. Ó! Oké. És ezt most... Itt mindent kifoszthatok? Mert akkor itt most én végigjövök. Hát adjad, öcsém. Adjad. Mindent is. Amit nem látnak, azt már viszem. Azonnal. Hülye vagy? Hát milyen cuccokat kaptam? Mindent. Mit lehet még utalni? A kurva anyját. Öcsém. Jó, többire nem vagyok kíváncsi. Most add vissza a cuccaimat. By returning my things. Citrus and cloves. The fragrance will keep the gentleman's robes fresh somewhat longer. Thanks, bunches. The Emperor is not known for his patience. He wants his daughter back safe and sound, as soon as possible. Yeah, mentioned something of the sort. So long. Jó van. Na, ereszhetek innen kifele. Nagyon gyorsan. Na.
Oké. Á, és itt a kontinens egészében. Ugye itt vannak a többi királyságok. Skellige szigetek, Novigrad. Itt voltunk most az előbb a fehér gyümölcsös kertben. És most jövünk ide, Belembe. Pontosabban akkor ide. Geralt learned that Cirilla, his one-time ward, had returned from afar, and she was in danger. He was to find her, at the Emperor's command and Yennefer's behest. Ja, most akkor megtudtuk, hogy a vadfalka is követi Cirit. Valószínűleg a származása miatt. De gondolom, ahogy megyünk tovább a történetbe, úgy egyre jobban derülnek majd ki, hogy mi miért van. Ez elég jó. Öcsém, minden olyan izét, minden nőt követnél. Te meglátsz egy nőt az utcán és már követnéd. Na. Oké, a Hearthstone az most nem. Oké. Ez a kiegészítők, ezek majd későbbiekben. Aha. Aha, és 11-es szintnél jön. Azért az komoly. Azért az komoly. Hát ezeket majd valahova le kéne pakolni. Gyerektáska. Rónakövek. Igen, persze tudjuk, a rónakövek azok jók. A célfegyver mondjuk abban már bele is lehetne rakni. Ja, persze, valamilyen szinten sejtettem amúgy, hogy izé lesz. Bukó lesz ebből. Úgyis majd szinthez fogják kötni, de... De legalább itt van. Távolság. Ezt belerakjuk ebbe. És ezt ki is tudom venni amúgy. Vagy ezt most itt beleraktam, és az itt benne maradt. Mert az mondjuk baj lenne. Na mindegy. Most már így marad. Itt van Egres völgy. Epres, nem is Egres, Epres. Olvasni se tudok mondjuk. Szóval azt mondják, hogy én ide nem jöhetek, az a felkeltette a figyelmemet. És én ide akarok jönni most. Hello. What do you want? Rejoice, for even a creature as depraved and base in nature as you can serve the glory of the eternal fire. Someone must see to the corpses on the battlefield. Necrophages defile those not already rotting in mass graves. This is not right. That's to be my good deed for the day? A handsomely profitable one, I might add. I know your kind don't work for free. Na mondjuk, hogyha már így beszélünk, akkor persze. Akkor nyomassad. I'll take care of it. This will count amongst your merits. The more good one works in life, the more hallowed things are. Yes, splendid. Here are the holy oils. Dash generously and set alight, understood? I wish it to flare up to the sky, for the glory of the eternal fire and all that. Once I've incinerated the bodies, where'll I find you?
I shall be near the bridge to Novigrad. Amúgy nagyon sokan, ja, én is gondoltam rá, hogy eladnám, de nagyon sokaknál láttam ezt a páncélt, szóval valószínűleg elég jó. Másodlagos, itt van. Ezt kéne most nekem követnem. Hogy ezek ilyen messze vannak? Aha. Hát akkor lóval megyünk. Vagy? Jó vagyok? Nem. Nem megyünk ebbe az irányba először. A legtávolabbit úgymond. Sure stinks like a mass grave. Now for the holy oils. Hope they burn well. Aha. Jó, kezdjük megint. Égjetek. Nem kéne már az a kard. Az a célkard. Jó, mondjuk ez jobban ment, mint amennyire számítottam rá, hogy menni fog. Now for a shot of Igni. Oda néz. És már angolnak is. Valami extra út van itt? Ugye esetleg gombóc. Legalább azzal is illelődök. Gúlvér. Az aztán pont kelleni fog majd valami főzethez. Jó. Ez készen van. Más a következőhöz. Hát valami extra, valami olajat, amit adott ez a csávó, hogy attól jobban égnek majd. Hát bánom is én. Lényeg, hogy megkapjam utána a pénzt, aztán tudjak izélni. Tudjak vásárolni cuccokat. Yeah, sure stinks like a mass grave. Okay. Now for the holy oils. Hope they burn well. Jó, tudjuk fel, létszi. Pusztuljatok. Teszek, menj innen. Azért így. Nem. Hogy? Nagyon fasza. Szóval mindent körbedutunk. Fölgyújtjuk. Now for a shot of Igni. Fasza. Gólokat is kilótoljuk. Gyerekeszeg. That's it, Roach. Medve! Ráadásul 6-as szintű. Nagyon fussál. Bűzdémon. Hoppá, itt van valaki. Az mi az a 6-as szintű bűzdémon? Halló?
Ez robban? Jó, fasza. Van még itt valami vadkutya. If it ain't that fucking priest and his corpse eaters, I'm done with this damn town. A priest? We'd agreed to meet as usual, just a larger delivery. Good customer, I thought. Then they whipped out blades. Ugyanarról beszélünk? We still talking about a priest of the eternal fire? I'd say so. Beat-stained pricks can't be trusted. This one had ordered premium-grade fist-tech from me 3 times, everything perfect. But the 4th, his man came at us with knives, sought to knock us out of trade. Shoved me in that ditch with the corpses. Must have thought the ghouls would take care of the rest. And to make Az sure, jó. he hired a witcher to Aszarházi. burn the bodies, destroy any evidence. A witcher? Meaning you? So what now? Nothing. Didn't pay me to burn the living. Oh, thank the gods it's true what they say. Though mutants, you live by a code. Oh, thank you, Witcher. Ja, de most ne ölesd meg magadat a vadkutyákkal, hülye gyerek. Slay you like a dog. Nézd oda. How long you gonna make me wait? Gyertek ide, gyertek csak egy izébe. Aha. Hogy az kemény. Ennyi. Easy. Jó, Büzzé mondta, hogy szedtem össze valamit. És most ezt akkor fel kell gyújtanom még? Fel kell gyújtanom, jó van. Now for a shot of Igni. Na most... Hogy? Jó lenne hílelődni egy kicsit. Na hol az a pap? Kérdezem, hogy mégis mi a faszomért akart átbaszni így. Vége úgyis az lett volna, hogy rám húzzák, hogy én öltem meg direkt. Így, ott valamit elütöttem. Ez ennyire messze volt az előbb is, vagy csak elmentek ilyen messzire? Átmentek máshol. Well, Witcher, have you completed your task? Na. So, took care of the graves. Interesting, actually. Ad ide a pénzemet szépen. Corpses proved to be quite, well, alive and pretty talkative. What do you mean? Fist-tech dealer. One of them survived. Had an awfully interesting story to tell. Intriguing. I would purchase this story from you. For all time. Exclusively. Hát... Hallgatás... Vagy büszkeség? Tudod mit, engem nem fogsz megvenni, köcsög. You can hire me, but you sure as hell can't buy me. An impasse. Then it will be cheapest to kill you. Hát akkor meg elveszem tőled a pénzedet. Ennyire hülye vagy? Uff. Íj, te nem haltál meg? Most már igen. Köszöntem szépen. Ennyi. Így is, úgy is megkaptam a 200 koronámot. Nagyszerű. És legalább megpusztultak.
Csóró elkezdte felemelni a kezét, azt már leszaptam. Kész. Ennyi. Velem ne baszakodjon. Slower. Itt van loot? Persze, hogy van. Köszi. Itt is egy mellékküldi. Elő. Interest you in a pass. Cheapest around. Right here. Mi? Mik ezek? What kind of pass are we talking about? You don't know. Redanians hold all the fords across the Pontar. Can't get through without a pass. But you're in luck. So happens I've got a few to sell. De amúgy most a háttérben amúgy a kotyák. What am I to do if you can't afford it? Biztos, hogy nem fizetek, nem tudná engedni, tesó? Majd egy kicsit, na. Whoa, hold up. Might have a little work for you. Reduce the price for a job well done, eh? Miféle munka? Nem biztos, hogy attól még meg fogom venni, de... Just to the southeast. My sister's husband's got a business. He and some lads tidy up battlefields. Problem is, there's always swarms of shite bothering them. You know, them monsters drawn to corpses. Give them some protection, and I'll swing you one beautiful discount. Mi lenne, ha inkább odaadnád a helyet? Aha. I think you'll swing me a discount just because. Aye, good idea. Discount's yours, my friend. Na, hát nem fogok fizetni. Ha van ilyen lehetőség. 50-ért vegyem meg. Meg tudom nézni, mennyi pénzem van? Nem. Jó, mindegy, adjad ide. Bármikor jól jöhet majd. Főleg amikor nem számítok rá is kéne, akkor ott lesz. Faster. És még amúgy így is van 621-em. Szóval akkor most már csak kéne keresni egy kovácsot. Lehetőleg úgy, hogy van nála smaragdpor. Itt nektek most nem segítek. Hát ja, mondjuk... De ezeket nem fogom eladni én. Ezeket a ruhákat, ezeket be akarom rakni áldába, ezek fixen kellenek majd, ezek nagyon jó. Kritikus esély. Na, hát azért ezek jók. Hopp, itt is egy mellékküldi. Ide elütöttem. Nagyon jó. Megint kutyus. Ide megölt a másik kutyust, akkor nem szegény. Come out. I'm not gonna hurt you. When did you last eat? A week back. Half a charred squirrel and a handful of berries. Adok élelmet, pénzt azt nem adok. Here, be sure to share it with the others. Thank you. Here, for you. For your kindness. All of them. És mit adott a kislány? Egy babát. Kösz. Ember! Ez nem igaz. Ez hülye. Hallod?
Strangers coming! Run for your Hát ember. Behalok rajtad. I'll not give her up, not on me life. Komolyan. Looking for a man. Goes by Hendrik. Na szevasz, visszatértél? Want to talk to him. What about? Give me a bottle of something strong. Oda néz. A tüske. Azonnal. Hát nem sok mindenről igazából. Megöltem a Griffet. Aztán utána most találkoztunk Yenneferrel. Jó, hogy ezért követtük. Bocs. Várunk valakit? Got company. Who is it? Innkeep, vodka. Megjöttek az oroszok, oda néz. Who's this? Brave warrior looks like. Got 2 swords, see? Oi, Grey boy. What's the point of having 2 swords? Ne kössetek velém, mert... You fucking deaf? Gonna say who you are? Or do I need to loosen your tongue with me knife? Witcher vagyok, köcsög. I'm a witcher. Heard you wondering about my swords. Well, one's for monsters, the other for humans. Only got one prick, though, in case you're wondering about that, too. Don't touch him. Don't even look at him. Worse than lepers, that us. Ki a leprás, te köcsög? Killed a half dozen. Blood everywhere. Freak didn't even show a drop of sweat. Got the stench of corpses on him. If you want a rest, come with me. Or the bench you can use. I step in the hut, and there's the bumpkin with what looks like his son. That's on the pretty side, I think to myself. Ja, mondjuk ez így akkor jó? Akkor le tudok akkor lesz itt egy izém? Thanks for not starting a row with those swine. I don't generally poke my nose in other people's business. Looking to stay the night? No. I'm looking for Hendrik. Man lives in Heatherton. Don't know where that is. Other side of the hill. Looked that away this morning, saw a strange glow. Imperials on the raid, perhaps. But who knows? Mit tudsz Anything Henrikről? else you can tell me about Hendrik? Odd fellow. Arrived from who knows where and for no apparent reason. Shacked up with a widow whose husband was stabbed for a scrap of bread. Baron's men don't like strangers. Aye, and he stays out of their way. Always seems to know when they're coming. Always manages to disappear. Thanks, Innkeep. Királyság, akkor mehetünk Hendrik irányában. Kovács véletlen nincs itt? Nincs. Miért nincs? Oké, itt van egy rejtekhely. Az mondjuk nem rossz. Mert itt akkor ebben a ládában már fixen le tudom tenni majd a cuccaimat, amik nem kellene. Meg itt van még egy. Lehet, hogy majd el kéne ide jönni. Még miatt a Hendrikhez megyünk. You've got a young daughter, Gramps. Oh no. Vezetők, keresek egy vezetőt, aki átvisz engem és a családomat a pontra. Összesen 5-en vagyunk, én a feleségem és 3 köl. De nyugodtan, nem az a sírős, viszonyagos fajta, nem árulnak el katonákat. Jó, az oké. Tájékoztatásra minden emberkinek teljed adott ehennel van köteles ezt szolgáltatni. Hollószírtalan 7 vége előtt. Jó, magányos rengetegből sikolj messze száll, az árnyak az erdő mélyén kúsznak, erőt hát, gyermek a sötét ligetet már, hát a mélyen valami volt rád vár. Akkor ezt meg kéne ölni. Jó, ezeket meg csináljuk.
Jó van, majd írok neki. Search where you will. One of these days, you'll not hide her in time. Hear me? And you'll watch every lad in the unit shag her senseless. That everything? That all you've got? Gyors teleportálni tudok. Jó, most ezt nem érdekel. Ez csak oda azokhoz, amiket már láttam. Imádom ezt a új irányítást, öcsém. Hát menj már! Nem igaz. Valami több elfött az FPS-em. Egy kicsit. Erről tudsz valamit? Jó, hirtelen gyorsan kellett valamit kérdeznem, és az jutott eszembe. Szar mindegy. Hú, nem, de... Come on. Mert mi lesz? Kibasztok velem? Lefogtok, azt leszoptok, vagy mi van? Not another step, or there'll be one corpse more. Mi folyik What are itt? you doing? What one does in the country. Harvesting. Just switched from wheat fields to battlefields. Corpses look fresh. Some of these men still alive a bit ago, right? Aye, they were. Wounded but breathing. Healer could have helped them. But no healers around. Just us. Yeah, just thieves and murderers. Your ploughing's starting to annoy me, and I don't like being annoyed. Rally to me, boys! As one! Aha. Védőpajzs nem általán. Imádom amúgy azt a logikát, hogy konkrétan a csávó mesztelen, és 15-öt kell rávernem. Annak érdekében, hogy meghalljon. Ez jó sokáig tartott. Lehet, hogy először ezt kéne ki. Nagyszerű. Most hol mentek? Nem baj. Dead. Annak már nincs sok élete. Úgy. Egyszerű. Ennyik. Köszönöm szépen a türelmet. És most kérem az összes többi, amiket így elloptatok, meg ami nálatok volt. Köszke. Na nézzük, miket loptunk. Ennek jobb a izéja. Sebzése. Ennek még jobb. Erre rá kell jönnöm, hogy ezt hogyan szedem ki ebből. Ez így fasza. Alk vagyok. Akkor egy kicsit még veszek föl. Talán így jobb lett. Na, így már átmegyek izébe, hogyha kicsit hangosabban beszélek. Sárgába, amíg meg nem kéne. Ezeket is kizútoljuk. De maradjon már itt. Jó van, megyünk.
Ja, most egyszer-kétszer beleférni, hogy izélök. Főleg, hogyha nincsen olyan különösebb Air's strange, like dropping dolog. into a deep Hát ez meg mi cellar on a történt? hot day. And the mist. Aha, szóval ezekre kell majd figyelni. Jó. Így. Nem jó, nem tetszik. Tegyetek tüzet. De miért van az, hogy mindig beleugrok? Be gone! Leave me be, whoever you is! Get away! Calm down. It's over. Hát akkor ja. Olyan dolog, amit sikeresen megoldasz, Juhász. Aye, it's over. All's past, never to be restored. I'll not forget that ever. És most ő az egyetlen túlélő itt az egész Looking for a faluban? man named Hendrik, supposed to live in this village. Aye, he did. No longer. They nabbed him in that hut. If you'd have heard the cries, sir. If you'd have heard how a man can scream, how he can suffer. Mondd, mi történt. Tell me what happened here, step by step. They took him. Took him all. The sun was waning, see, and the dusk went crimson like blood. Thought to myself, strange, the toads, I cannot hear them. Valami nagyon nagy szar jön. Akkor a vadfalka jött ide is. By the end, he could do naught but moan. És igazából mindenkit megölnek. Nagyszerű. Mondjuk elég bedeszalizáljuk. Páncélzatuk. Elég komolyan néz ki. Weren't here long, the terrors. Yet the village froze like in the heart of winter. You in that hut when they rode off? No, and I'll not set foot there. Never. Farewell, and peace of mind to you. Hát próbálom, de nem jön össze. Hát most tehetek róla. Jó, nyilván lehet, hogy tehetek róla, de... Na, érted? Damn it. Hát azt megölték. Add ide a tárgyaidat. Megvizsgáljuk. Tortured him. Hát nyilván kéne a facecam. Maybe they missed something. Megpróbálok beszerezni. Should check his boots. Blood congealed. Key hidden in his boot. Gotta fit a keyhole. Somewhere nearby, hopefully. Na, találtunk egy kulcsot.
Valószínűleg ez alatt van, amihez kell. There's a draft. Gotta be a space under this rubble. Guess I should do some cleaning. Na nézzük meg, mi van itt lent. Lemennél? Az mi? Az jó. A véres báron lánya feltetően elrabolták. Magas jutalom a nyomvezetőnek, vagy aki visszahozza őt. Aha, szóval valószínűleg keresse ezt a lányt. Valuables left unlocked, on display, almost. Lost his mind, or... Aha, ez mi? Húzd meg! Interesting. Itt egy rejtett láda. Könyvvel. Mit ír a könyv? A ledger. Payment for a sack of grain. Amount due for a charcoal shipment. Hendrik was masquerading as a merchant. What's this? Notes among the ledger entries. Clever. Elrejtette, hogy ne jöjjenek rá. Interesting headings. Nézzük sorjában. Missing and wanted. Subject appeared in Skellige. Also cited in Novigrad. Valószínűleg ez volt Ciri. Ashen hair, scar on her face. Igen. Avoids contact with others. Drunken swine. So-called baron hosted subject at his castle, or should I say, illegally appropriated fort. Reason unknown. Talk to baron at Crow's Perch. Akkor valószínűleg menni kell majd Hollowsítre. Clashed with a witch. Subject landed in swamp, encountered a witch. Conflict ensued. Cause unknown. Find the witch. Talk to the peasantry. Village of Midcopse. Akkor menni kell majd egy boszorkányt keresni. Caution advised. I'm being observed. Don't know by whom or why. Unsettling signs. Dog ran off. Water in bucket froze solid. Strange glow observed in the sky. Ill omen, peasants say. És gondolom akkor már látni lehetett, hogy jön a vadfalka. Somehow they learned Hendrik was looking for Ciri. Thus the torture. I'm too late. My only leads, the Baron and some witch. Damn. Hát jó. És akkor most gondolom lehet választani, hogy akkor igen, vagy a báróhoz megyünk, vagy a boszorkányhoz. Vagy tudunk menni Novigrádba is, de gondolom inkább okosabb lenne itt először ezeket megcsinálni, mert ez mondjuk 10-es szintű. Ezek meg majd folyamatában. Menjünk a báróhoz. Igazából itt van valami harcos bőrkabát. Oké, ezt is le kéne gyártani. Jó, akkor menjünk a izéhoz. Menjünk a boszorkányhoz, könyörgöm. Hol van az a boszorkány? Szűrő nem kell. Nem szoktam szűrőt használni ilyenkor. Ezt az egyedi jelzőt, ezt hogy tüntetem el? Így. Nagyon jó vagyok. Akkor itt a boszorkány. Akkor mondjuk el kéne menni ide először. Ezt látom, persze, hogy látom. Hogy letenni a cuccokat. Meg lehetőség szerint valószínűleg nem azért megyünk, hogy a boszorkányt megöljük, hanem
hogy infót szedjünk ki. Igazából. Viszont szerintem lassan vége lesz a streamnek. Elmegyek gyorsan oda a városba. Mondjuk ezt itt még azért megölöm. Aha. Nagyon laggolok. Nem tudom miért, de nagyon elkezdtem laggolni. Aha, ez nem jó, hogy ő őt lövöldöz. Gyere ide. Annyi. Ezek megvannak. Loot. Ezek mind kellenek. Itt van bent valami loot. Ügyes pász. Jó. Még téged kilótolunk. Imádom ennek a lónak az élet irányítását. Másik irány. De jó, hogy át tudtam ugrani. Ó, hát végül a báróhoz jöttem el, ne haragudj Barni, nem tudtam. De valószínűleg itt lesz minden. Na mindegy. Igazából szerintem mivel hogy megérkeztünk ide, ezért ebben már bele se kezdek. Ezt hagyom is így ahogy van. Majd látom. Akkor mai napra ennyi is volt a stream. Igazából a következő alkalommal majd folytatjuk szépen. Aztán, hogy mikor, azt nem tudom. Majd nyilván megpróbálom beírni az ütemezésbe is. Aztán akkor folytatjuk itt a báróval. Aztán megyünk a boszorkányhoz, megcsináljuk a cuccokat, minél erősebbek legyünk. És igazából ennyi is volt? Ja, igen, azt is ki kell. Jó van. Akkor nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Aztán a legközelebbi alkalomig. Sziasztok!